Mosoly az arcokon, pedig a jóban csak kevés jut. Kérlek uram, hogy a szegénynek ezért fog. Széthullott családok, berúgott ajtók, kérik a jussukat, tartsd meg az aprót. Itt döntünk föl, hol társad a fájdalom, egyenes háttal. És én mindig megvan. Nincs ki az ajtót? Hát én nem akarom. Lesz valami izgalmas a műsorban legalább. Jó estét kívánok, megjöttek a budapesti zsiványok. Kispesti zsiványok. Te neked mi a neved? Tommy Smith. Ó, de menő. Ez a menő. Csak a Kispest. Neked mi a neved, öcsém? Indulunk a Curtis koncertre. Az a lényeg, hogy mindenki ugyanolyan büdösen jön el, mint ahogy megérkezett, csak ruhát váltottunk, kivétel Tomi, aki már egy fél órája fürdik. Nem mondod, hogy hajat szárít. Koncertkulcsot kellett elszkérnem azért, hogy bemenjek pisilni, mert a csávó hajat szárít. Elhisztek, az ekkora haját az egyszerű. Még nem raktam fel arckrémet. Hallod, nem rakott fel arckrémet! Ő már mit akar? Ididi. Milyen koncertre? Curtis koncertre, ha minden igaz, hogyha itt lesz velünk Curtis is. Miután mezitláb járkál, elfelejtett ráadni a cipőjét. Csivi! Majka, az elődelek a Csivi? Ez sem gyerek. Látod? Curtis. Nyugodtan eltem, amit tudom, hogy hazavágok. Itt meg felelésig észre csak úgy teszek, ahogy elmondom, de csak a makolat. Hogy viszik harátot? Lada, baby, lada, escort mama, neve, mindegy, csak repzene legyen és mellék is. Jó reggelt, sziasztok! Az első napunk, amikor Isten igazából tekerni fogunk, mert tegnap még csak a vonatállomásról érkeztünk idáig, és a célunk, hogy ma letekerünk nem 5, hanem 50 kilométert. Elérkeztünk az első megállónkhoz, most reggelizünk először, Alexis és Nóri, azt kell, hogy mondjam, hogy apa úr, azért, hogy ide eljöjjünk hozzátok reggelizni, ezért mindenkivel 12 kilométer osztatott reggel, így hegynek fölfele, vagy dombnak fölfele, de most már ide értünk 4:12-re, úgyhogy rasszon ebédelni és itt fogunk. Kám, milyen volt a tegnapi buli? A mai reggel az jobb volt. Egyel több pálinkát itt, amit kellett volna? Meg egyel több gin tonicot. Igen, mert annyira jól benne vagyunk ebben az utazásban, figyeljetek, összekapjuk a gyerekeket, összekapjuk mindent hirtelen. Egy valamink nincs még meg most, hogy a Balaton körúton a szállásunk. Úgyhogy nagyon izgalmas, mert mindjárt 12 óra. Öcsém, megett a kaja! Azonnal menjen valaki! Dobd el! 12 óra van, és még nem tudjuk, hogy 6 óra múlva hol fogjuk állandóan hajtani a fejünket, úgyhogy ez az igazán izgalmas dolog. Na, nyomunk egy sajttal töltött bundás kenyeret, Ez ennyi. rántottát, Igen. tévés rántottát, egyéb. Na, Nánás, így kipipálva vehetjük a picsába. Na így, akkor ezzel a hajóval megyünk tovább, szállj fel. Tényleg hajóban megyünk? Hát mi hogy megyünk? A brigád pihen. Fönn járunk, egyébként hány kilométer van még hátra? 25, felénél vagyunk pont. Annyit jelent, hogy 10-től 10... Hány óra van? Nézzem közben az órára. Még 2 óra. Még 2 óra az út? Az 25 kilométer. Aha. Hagyjam a hülyeséget, de hát nektek az elektromossal. A képen csak benyomja az elektromos izéjét, aztán már megy magától teker a pizzaj, de nem nekem. De hogy teker magát, és én húzom a sok szar cuccot, mögöttem van Lexi baba. És tekersz rajta 2-t, én meg tekerek 38-at, míg ugyanúgy megyek, mint te. Nagy hőségben leálltunk egy kicsit fagyizni, meg limonádézni, és nem mondjuk azt, hogy a Balaton olcsó, mert 3 limonádé, 3 limonádé, 8 gombóc fagyi, 2 kávé, 2 kávé,
most figyeljetek, fogjatok meg valamit, 12 000 forint. Azért ez komoly volt egyébként. Alex éppen túlmixot készít. De finom túlmixem Alexnek. Ugye? Nyam-nyam, piros bogyós gyümölcsöt. Egy kicsit meglocsolom még a haját is. Jó. Eminem síró, belőjük. Akkor én itt elmenek, megnézem, mi van. Ahogy látjátok, ő is szeret biciklit szerelni. Hát és meg a kezét. Megszerelte a biciklit. Igen, mint a nagyok. Alexi baba még mindig alszik. Csucsu pedig levezetted az 50 kilométert, már lebringáztad, nagyon menő voltál. Milyen menők vagyunk? Nem gondoltam volna, mikor reggel elindultunk. Tudsz? Fiúk! Gyere kicsit közelebb. Nem tudok menni. Nem hagytok semmi. Lenyomtuk az 50 valányot. Yeah! Tucsi! Azt a mindenit! Gyere nyugodtan. Most már nem mutatjátok magatokat, mert nem vagytok képernyőképesek, se te, se te. De mi van? Mert hogy nem tudtál velük egy pálinkát meginni? Aha, persze. Azért vagy hülye? Ne is mondja, ez benne lesz, fent lesz az interneten. Jó, van, tedd fel az internetre. Fent lesz az interneten. Szeretném, hogyha feltenni az internetre, hogy hülye voltál ma. Téged is felteszlek. Nem, ő lesz az agresszív szereplő a videóban. Kopasz, vállalkozó, délpesti parasztja. Kérjük, hogy foglalkozásra vállalkozó. De mutassuk meg Évinek a barátnőjét is. Barátnője? Nem látom. Évi, mutasd be a barátnődet. Bemutatom, Ágnes barátnőm. Csak most próbáljuk nektek. Ágnes, legjobb gyerekkori barátnőm. Na, intézzük a kaját, mert mindenki este majdnem 8 óra van. Ági barátnőm megérkezett vonattal. Szegény azért van így beöltözve, mert egy kicsit elázott. Kicsit szakadt az eső. Viszont most már annyira éhesek vagyok, hogy mondtuk neki, hogy nincs ideje megszárítani magát. Úgyhogy gyorsan eljöttünk vacsorázni. Alexet, ahogy láttátok, bedreszteltettem. Igen. 1 kilométert tettünk meg, képzétek el. Nem is gondoltam volna. Fiúk, gyerekek, azért az nem semmi. Igen, Boti, Kristóf. És hol vagyunk? És egy csárdában vagyunk. Mármint melyik városban? Ja, Balaton. Már lesz ide? Nincs fókusz, öcsém, na most már. Ági, örülsz, hogy holnap indulsz velünk? Na lát, nyomjuk. Vagy te meg mit kérdezel? Sereghajtó leszek, de nyomjuk. Reakciót. Meg volt a bluffbe, hogy a reakciót mindig egy akció követi. Tudod? Elvette a gyerektől a levest. Akkor megetetnek a disznókról. Elvette a gyerektől a levest, nézd meg. Jó, beleszól a délpesti vállalkozóba, az meg nézzél már el. Az ügyvéd. Másfél órán keresztül készült a Curtis bulira. Ültem a Curtis bulira, elmentem sörért, pálinkáért, a jóisten, hogy fél órát hajlandó voltam lezuhanyozni. Jöttetek a Déliből vonattal és nem zuhanyoztatok azóta. Na ezt vedd fel, bazd meg! Ági, 200 000 lesz a számla, van annyi szép kártyád? És kérünk róla a számlát? Persze. Úristen, ez a csülök mekkora? Alex, nézd már, anyának a fél lába. Anya fél lába. Ezt tartalmazott Mennyi volt? nem volt annyi, amennyit vártál. De mennyi? 66 000 a ti részletek. Az összes többi 40 forint, de a ti részletek 66 000. Alex! A nánásék mellett te is benne leszel. Na. Hülye, ez nagyon jó volt! Várj, fogom az esernyőt, mert jobban tudjon összpontosítani. Így készül a tartalom az Instagramra. Ha, pedig. Igen.
Már megy. Jó reggel! Jó reggel, sziasztok! Egy kicsit akadozik a hangom, mert még annyira korán van, egyébként nem, mert hozzáteszem, szerintem már nagyjából 10 óra lehet. Meg reggeliztünk, tele a bendő, és nekivágunk a mai 60 kilométerünknek. Úgy vágunk neki 60 kilométernek, hogy útközben hívogatjuk a szállásokat, mert persze csak 2 gyerekkel, 3 gyerekkel lehet úgy elindulni, hogy nincs előre lefoglalva a szállásunk. Nagyon nyugodtak vagyunk, ha bár már nem kéne. Többször meg kellett ugye állnunk a gyerekek miatt. Nincsen szállásunk. Tök jó. A gyerekek egyébként ott játszanak, vagy a fordulunk egyet. Leraktuk őket, hogy lássák a Balatont is. Letettük őket, hogy lássák egy kicsit a Balatont is, ahhez képest inkább a homokozót választották. Úgyhogy most pont van arra pár percünk, amikor nem tekerünk, hogy megnézzük, hogy a környéken milyen lehetőségek vannak. Figyeljetek, egyébként tele van a Balaton, és annyira nem kedvesek itt ezek a vendéglátók, úgyhogy én csodálkozom, hogy egyébként ezeket a kecokat itt ki tudják adni. Úgyhogy megküzdünk az elemekkel, de a végén úgyis minden jóra fordul, mint a magyar népmesékben. Szevasz, gigoló! Gyere már ide! Gyere. Nagyon szép vagy! Mint egy új traktor. Ő is érti a poént, látod? Megjöttünk, képzeljétek el. Hát nem sikerült annyit mennünk, mint amennyit terveztük, de képzeljétek el, hogy erre nem gondoltunk. Itt van most egy fesztivál, a Kapolcsi Fesztivál, úgyhogy a környék összes szállodája, összes panziója, összes magánszállása minden foglal, és képzeljétek el, hogy bejöttünk egy helyre, aminek az a neve, hogy Ballin, és mondtuk, hogy ennek a helynek szerencsét kell hoznia, ugye mi is Ballin vagyunk félig, és hát most ketté vagyunk ugyan vágva a csapattal, a csapat másik fel ugye ott ül. Menő, csak azért kérdezem. Kivétel a Apa urat, mert ő tartja a kezében a kamerát, de lett szállás, úgyhogy nem kell a gyerekekkel sárba. Bár csak Balaton-Szepezdig jutottunk. Igen, Balaton-Szepezdig jutottunk, viszont holnap így 80 kilométert kell megtennünk. Kicsit átírjuk ezt a Balaton körút, lehet, hogy csak fél Balaton körút lesz belőle. Alakulnak a dolgok, de hát gyerekekkel ilyen az élet. Kristóf, akarsz még ma biciklizni? Nem. Tudják, csak nem látták. Nem tudjátok még, hogy ki a Gábor. Azért jöttünk ilyen lassan, tekertünk 30 kilométert egyébként 3 nap alatt, mert a Gábornak akkora szakal, hogy belakadt a fába, baszk, és mindig meg kellett állni. Most rögök, de egyébként kurván vicces. De egyébként tényleg így van. De hogy balatoni körútunk alkalmával pont belefutottunk a Balaton átúszásba. Na nem. Kötelező program. Azt mondta, hogy hello év, és azt mondta, hogy nekem köszönöm. Én is azt teszem. Úgyhogy ott úszták most át a Balatont, nagyon jó idő van. Nem tudom, hogy most jár egyébként a komp? Jár. Amivel... De ezt még, ha kompal megyünk, akkor véget ért a balatoni körünk. Miért érzed, hogy véget ért? Mert mindenki hullafáradt, és a gyerekek már alig bírják. Úgyhogy most még itt el fogjuk dönteni Révfülöpön, hogy kompal megyünk át és levágjuk azt a kis szeletet a Balatonból, és a másik oldalon folytatjuk, vagy pedig elindulunk körbe, úgyhogy most összejön.
befejeztük a Balaton körutunkat, és Balaton, milyen szóval, hogy Balaton, Badacsonyban fogva szálltunk, úgy hajócskára szálltunk, itt van a körülöttük a bicajok, és Szántónak vettük ezt el. Csoda! Mi? Szántót? Nem, Szántót. Hova megyünk? Hova megyünk? Fonyó. Fonyó, te mondtad Szántódot. Akkor úgy döntöttünk, hogy Badacsonyból Fonyónak vesztük az irányt. Mikor merre mentünk. Ügyte fel az asztalt, figyelj, ne, Alex! Így bazd meg! Nem hozzám azt a tévéhez, hogy mindegy. Nem menekülsz, valami el fog tenni. Már nézzük, látod? Itt lehet szétbaszni. Negyedik, az az utolsó napunk a Balatonon, és most egy olyan szálláson voltunk, ahol nem volt reggel, egy ilyen apartman szállás. De egy csípnek valamikám apartman szálláson, úgyhogy bementünk reggel egy közérbe, és nézzétek meg, terülj, asztalkámat varázsoltuk itt a Balaton partján. Higgyétek el, ennek is megvan a saját maga hangulata, hogyha nem csípnének, nem ennének meg valamilyen dögök. Hát nagyon szép étetted ezt a legjobb elmondását. Hogy érzed magad itt a bicikli hátulján? Azt mondja, áh! Évi, hogy állsz? Kilométer van még hátra? 100. 3,5, mit 100? 3,5? Akkor hova sétünk? Akkor menjünk le a strandra valahol. Hagyjál már strandra békén. Mert visszafele, itt az északi parton megálltunk egy nagyon ciklus helyen, nézzétek meg, itt kettő nádak között, egy ilyen kis út vezet be a Balatonba, és képzeljétek el, hogy előbb még egy hattyú is kiúszott hozzánk, remélem vannak róla kis képeink, közben pedig Kristóf fogott 3 halacskát az új hálójával, amit a sétányon vettünk neki. 3000 év. 3000 évet, igen. Lexi baba húslevest teszik. Anya mindjárt egy hatalmas csürköt. Na, És ez az utolsó megállónk. Itt egy étteremben, nyilván mi étteremtől étteremig jártunk általában, strandon párszor voltunk, de most egy nagyon kis kedves strandon jártunk utoljára. Megálltunk, és úgy döntöttük, hogy mivel az időkeretben már nem férünk bele, hétfő van, és mindenkinek vissza kell menni, úgyhogy Szemes az utolsó állomás. Egyébként kiszámoltuk, nagyjából 100-110 kilométert tettünk meg. Várjunk, ügyes vagy, készsz a levest. Így tanította anya, így csináljuk mi is. Jó, bocsánat, vegyem el a kezem. Jó. Na ezt vedd föl szerintem, mert ez az egész mindjárt a nyakában lesz. Úgy, hogy véget ért a kis balatoni körútunk, mindenki jól érezte magát szerintem.